Teszt 2. A humán buildet be kell kapcsolni. De hogy? Ezt megnyomjuk. És kisvártatva semmi se kapcsol be. De igen, lekapcsol. Kapcsol. És már meg itt hovat jelzett. Nem áll, hogy 7 méter van itt, 7,6 méter. És mennyi halat jelez, figyelj. 7,6 méter. Már 7,6. A szimulátorban. Igen? És mennyi halat jelez? Azért 7 méteres víz, 1,60-bú. Ne szimulálj nekem ez a gép, kapcsol be rendesen. Na, 1,6 méter. Mindig elég egy kis följe van, mi? Na, kombináltál rajta? Blinket kéne rátudni. Ezt már elhúzni. Bókler! Úgy rárakna a csuka, mint annak a rendben. Műszerenki. Kommentár? Most fedd le, hogy a hullámokat is mesélj. Hogy mesélj hullámokat? Itt tolja magának. Jó. Kapcsolj rakétafunkcióba. Ez van. Olyan is van? Turbo, mikróban. Vavolti a harcsákat a sajtba. Kárázívásról költöm, a kárázokat nézve van meg. Halat nem jön ez egyáltalán. Basszus, remélem, hogy holnap is ilyen lesz, hallod? Én mondtam, hogy már majd üljünk ki. Itt a zsiván vagy azért. Annyit forgászhattál volna, olyan halakat foghattál volna, hogy na. Hát nem is jelez halat. Van itt 20. Valami belakott. Sás. Tényleg akkor itt a csiga. Te mennyi halat fognál volna ebbe az időbe? Még nem késő. A sőbe. Még nem késő, kijöjjünk halatni. Pont völgyös mondtam. Akkor túl valami. Böklék környékezik a hajót, nem tudják mi az. Nem Pistán? Semmi? Semmi. Akkor az úgástól Isten is elijedt. Nem is lesz itt holnap hal. Ráüljetek? Aha. Rákelem. Tudrák kameránk, he? Tedd rá a kamerát. Nem merit. Honnan tudtad? Néha le van csukva, kinyitódna? Hogy menjen, mert ott kidobna. Halat jelzett. 1 méteren. Megkeresed? Kiesett semmi, és mindjárt volt hali. Már nem adok ott kavicsot. Összeszedtünk minden kavicsot a túlkor. Van neki nyomás, rendesen. Na, piszkápind. Igen. Hozhatál volna be egy búzát. Tényleg. Hozok le búzát, keményet. Hozzá. Itt hol egyetünk elég? Ott jó lesz.